Úz völgye. Földrajzilag a Keleti Kárpátok egy folyócskája és annak völgye. Maga az Úz Csíkszentmárton fölött ered, s a Kárpátokból már kifelé, kelet felé halad. Egy pontja a térképen Úzi Vám névvel jelölve volt a történelmi Magyarország legkeletibb pontja. Iszonyú csaták helyszíne. Átvitt értelemben egy majd 40 kilométer hosszú temető, melynek halottai elhagyott sírkertekben, tömegsírokban, sok esetben csak betakart lövész árkokban, bombatölcsérekben, septében ásott gödrökben vannak eltemetve. Még ma is. Vannak itt magyarok, németek, osztrákok, cári oroszok, szovjet oroszok, románok, és a monarchia ki tudja még melyik nációinak halottai. Szerbek, szlovákok, ruszinok, rutének, zsidók, talán még csehek is. Mint ahogy a II. Világháborúban itt harcoló szovjet hadsereg elesett katonái is lehettek oroszokon kívül kazahok, kirgizek, ukránok és más a Szovjetunióhoz akkor tartozó népek fiai. A történelem átírta az egykori térképeket. Új országok jelentek meg, és ma sokan gondolják, hogy ezen országok katonái is elestek az itteni harcokban. Pedig nem. Azok az országok akkor az osztrák-magyar monarchia részei voltak, így besorozott fiaik a monarchia katonái, elesve a monarchia halottai. A mai utód államoknak a gyászhoz, az emlékezéshez van joguk, nem tulajdonlásukhoz.1916-ban már harmadik éve tartott az első világháború, az osztrák-magyar monarchia először három, aztán két hadszíntéren küzdött a különböző nagyhatalmakkal, ugye Olaszországba, szerbiai fronton és a keleti hadszíntéren Oroszország mint fő ellenség ellen. És 16 júniusában az orosz cári hadsereg egy óriási offenzívát indított az osztrák-magyar hadsereg ellen, a Észak-Galíciába, Volhiniába. Napok alatt több mint 500 000 katonát veszített a monarchia, és hát a 14 őszi vereségek után most már másodszor úgy nézett ki, hogy elveszítheti Németország segítsége nélkül a monarchia a világháborút katonai értelemben. Románia, amely... Ez volt a Brusilov offenzíva? Ez volt a Brusilov offenzíva. 1916 júniusa volt katonai értelemben az a pillanat, amikor először gondolta úgy a román politikai és katonai vezetés is, hogy meg lehetne támadni délről és keletről az osztrák-magyar monarchia területét, vagyis a történeti Magyarország részét képező Erdélyt. Ehhez ugye titkos szerződést kötött Románia az Antant hatalmakkal, akik ebbe bele is egyeztek, és július-augusztusban viszont, ahogy Németország segítségével újra talpra állt a monarchia a keleti hadszíntéren, a román katonai és politikai vezetés egyre jobban ezt elodázta, ezt a döntést a támadás szempontjából, és végül orosz-francia nyomásra mégis úgy döntöttek, hogy augusztus végén megtámadják a monarchiát. Az Úz folyó és a Veresvíz összefolyása fölötte átvezet egy híd, a hídon egy nemzeti színű határkaró. Hol vagyunk? Mi itt vagyunk a Szent Istváni 1000 éves határon, azaz tudnunk kell, hogy két határ van, de a második bécsi döntés határa az egy 800 méterrel visszább van.
És ez az igazi határ, ahol mi most állunk, és felnyúlik az a Nemere-gerincire, és arra majd Bereck felé hosszan Nagy Nemere, Nagy Sándor, és így tovább. Mi történt itt? Itt történt a betörés, ugye az akkori román csapatok itt vonultak fel. A királyi román csapatok. Királyi román csapatok, és a cári, a betörés. Igen. A cári orosz katonák pedig azok fönt a segítséget adták, onnan Magyaróstető hosszan, és Csobányos völgye, és így tovább. A cári oroszok azok később jöttek? Azok később jöttek, a segítségként jöttek ők a román csapatoknak. 1916. augusztus utolsó napjaiban ugye a bécsi román követ átadta a hadüzenetet, ezzel már egy időben, augusztus 27-én este megindultak a román csapatok a Kárpátok szorosaiba. Nagyjából Orsovától egészen a bukovinai osztrák-magyar-román határig egy 500 kilométeres zónába a Kárpátok vonalán eléggé egyenletesen elosztva támadta meg Erdélyt a közel 380 ezer fős három hadseregbe osztott román haderő. Köztük Úzvölgyében is. Köztük az Úzvölgyében is. Monarchia katonai vezetőse segítséget kért Németországtól, aki egy teljes hadsereget, a német 9. hadsereget vezényelte Erdélybe, Erich von Falkenhayn vezérezredes parancsnoksága alatt. Mi történt az Úzvölgyében? Az Úzvölgyében napok alatt teret nyert a román támadás, számottevő ellenállás nem volt, ugyanúgy, ahogy többé-kevésbé a környező szorosokba se, és a román hadsereg hamarosan megszállta a Csíki-medencét, és innen tovább menve a Tolvajos tetőn át az Udvarhely vármegye területének egészen a nyugati pereméig nyomultak előre, nagyjából Szovátáig. Egy népfelkelő dandár volt idős tartalékosokból, amelyik az egész Csíki-medencét kellett volna védje, és nem volt esélye arra, hogy számottevő ellenállást tanúsítson. Ez itt a Kőkút kert, alattunk a Kőkút, és ez egy első világháborús temető. Mit kell erről Igen. tudni? Mikor megvolt a román betörés, 16-ban, igen, augusztus 27-én, akkor ugye ameddig előre nyomultak a román csapatok, amíg meg nem állították, addig itt szabadon mentek, nyomultak előre. Voltak kisebb ellenállások a románoknak, ugye ahogy nyomtak elő, ha visszafelé, ha hátrafelé a magyar csapatok, és itt egy páron elestek, tehát magyarok közül is estek el. És hol a temető? Hát most senki nem mondta, senki nem beszélt róla, úgy, tehát ez úgy el volt enyésződve. Helybeliek visszaemlékezései, szájhagyományok, térképek és írásos emlékek alapján egy gyűjtőútunkon 27 olyan helyet írtunk össze és jelöltünk meg GPS koordináták alapján az Úzvölgyében, amelyek vélhetően holttesteket, emberi maradványokat, csontvázakat rejtenek. A területek régészeti jellegű megásását és a fémdetektoros keresést számunkra törvény tiltja. Egyetlen lehetőségünk maradt, a talajradar, amely nem ás, nem keres fémet, hanem ahogy siklik a talaj felszínén, a visszaverődő radarhullámok értékelésével információkat ad arra vonatkozóan, hogy a talajt az utóbbi évtizedekben bolygatták-e, illetve mutatja, hogy valamilyen idegen tárgy, kő, fém, nem természeti képződmény, ahogy ők nevezik, anomália, észlelhető-e a mért területen. Az, hogy az valójában mi, azt sem a radart kezelő operatőr, sem a radarképet elemző szakértő nem tudja megmondani. 8 területet jelöltünk meg a 27-ből, ahol talajradar segítségét igényeltük a feltételezések részbeni igazolásához. Az egyik éppen Kőkutkert volt. Miről lehet észrevenni, hogy itt sírok vannak?
Hát ezt én úgy találtam meg, hogy én azért nyomoztam ezután, hogy hol lehet, de sokáig nem találtam. És egy koratavaszon, hólvadás után jártam el ezen a területen, és akkor frissen, jól látszik, ahogy a hó elolvadt, a nyomok, az a síroknak, a sírhantoknak a hajlatai. És akkor gyönyörűen kirajzolódtak, ami most is látszik, nem annyira, ugye, mert most füves még a terület, de jól látszott. És akkor jöttem rá, hogy hoppá, azt hiszem, hogy megtaláltam. A vizsgált területen a szájhagyomány és a domborulatok alapján 8-10 sírt valószínűsítenek. A mellékelt képeket 4 különböző mélységben készítette a gép, majd megmutatta a metszeti képet is, amely világosan mutatja, hogy az úgynevezett anomáliák 1 méteres mélységben húzódnak. Segítségül megalkotta e képek alapján a radarozott terület 3D képét is. E 3 képforma felhasználásával grafikusunk elkészítette a terület animált, virtuális képét. Ez egy fantáziarajz, lehet, hogy így vannak odalent, lehet, hogy ennyien. De lehet, hogy nem is emberi maradványokat talál, aki megássa, és az is lehet, hogy csak köveket. A szakértő rövid értékelése szerint. A területen íves formájú falak, esetleg gödrök figyelhetők meg. A sok apró anomália az objektumok alján felhalmozott vagy felhalmozódott kisebb tárgyak, például kövek, de akár emberi maradványok jelenlétére utal. A román hadsereg előrenyomulása ebbe a zónába, a Csík-udvarhelyi zónába, Udvarhely vármegye nyugati területein állapodott meg. Október első napjaira zárkózott fel az osztrák-magyar hadsereg ebben a zónában, nagyjából itt a szovátai vonalon a főerőkkel. Napok alatt visszaverték a román 7. gyaloghadosztály csapatait, és október 14-ére már az Úzvölgyébe is felvonultak. Az Úzvölgyébe visszavonuló gyalogdandár erejű, tehát 2 leharcolt ezredből álló román alakulat nagyjából az Úzvölgyi Vámnál október 15-től kezdve vette fel a harcokat. Tehát ez az Úzvölgyi Vám, ez az ezeréves határ. Így van, a történeti osztrák-magyar-román határ. És nagyjából ebbe a zónába kezdődnek meg a harcok. Tehát az Úzvölgye után a határon túli területek egy kicsit szűkülnek, és azokba a szűkületekbe ott a környező magaslatokon tudott megtámaszkodni a román védelem. De nem sikerült egyik fél szempontjából se döntést kicsikarni azért, mert maga a hadosztály alig haladta meg az 5000 főt. Ez a hadosztály nem csak magyarokból állt, hanem ruszinokból, szlovákokból, cipszerekből, ugye felvidéki németajkúakból, tehát egy vegyes hadosztályról van szó. A román hadosztály dandára pedig az udvarai visszavonulás óta akkora veszteségeket szenvedett, hogy nekik meg azért nem volt erejük, hogy döntést csikarjanak ki. Háromhuszár kanyar arról nevezetes, hogy a visszavonuló román csapatokat, amikor nyomták fel a határa, tehát a Magyarország határára. 16 október. Ez 16 október. November. Igen, október 12-én, 14-én érték el a határ, a gerincét, és akkor a huszárok itt járőröztek, és járőrözés közben a visszavonuló román csapatokból maradtak le, és a lemaradottak közül lőtték meg a 320-art itt járőrözés közben tehát. És itt vannak eltemetve ezbe a domba, mind a hárman, de vannak olyan hangok is, hogy innet kivették és levitték az Úzvölgyi nagy temetőbe,
de nincs bizonyíték erre, úgyhogy ez csak ilyen elbeszél, szóbeszéd, és nincsen semmi, se dokumentálva. És az emléktábla, az se itt van? Az emléktábla nem itt van, nem tudom, valamilyen ok miatt túlfelől került, állították föl, de ugyan... Tehát a kanyar túloldalára. A kanyarnak a túloldalára, de ugyan egyet jelent, úgyhogy nekik a tiszteletikre van, az emlékikre állítva. November 1 után viszont megváltozott a helyzet. Mégpedig? Ugye szeptember-október fordulóján a német 9. hadsereg egész Dél-Erdélyt visszafoglalta, és a törteti szorosokon túl verte vissza a román csapatokat. Ez egy nagyon felkészült, harcedzett német alakulatokból álló hadsereg volt, Falkenhayn tábornok parancsnoksága alatt. Ugye ők foglalták el december 6-án Bukarestet is. A román csapatok helyét a keleti Kárpátok székelyföldi szorosaiba jó részt átvette az orosz 9. hadsereg, és november elejétől megkezdődött az orosz 9. hadsereg ellentámadása a keleti Kárpátok szorosaiba azért, hogy a délen, Dél-Romániában a vereséget szenvedett román hadsereget tehermentesítse. Ezért többek között az Úz völgyébe is újult erővel lángoltak fel a harcok. December folyamán több hadműveletre került sor, többek között az Úz völgyétől északra a Névtelenkúp, Sövérjes, Lápos, Magyarostető magaslatait foglalták el az oroszok december végére, azért, mert ezek voltak a stratégiai fontosságú magaslatok, ahonnan ellenőrizni lehetett az Úz völgyét és környékét. És innen kiverték a 39. honvéd gyaloghadosztály csapatait, ami miatt nehéz helyzetbe került az Úz völgyébe a védelem. Ennek a betörésnek a halottai a román katonákat, azokat levittett. A betörés után, amikor visszaverték, ugye, vissza kellett vonuljanak a határgerincekre, a román csapatok, akkor akik elestek románok, azokat levitték Dormanfalvára. Komonestibe, és még a környéken van még temető. Úzmező. Igen, magyarul úzmező. Pojana úzulúj az úzmező, igen, oda vitték le őket. Úgyhogy itt tudomásunk szerint itt nincs román katona. Román nemzetiségű is lehet a temetőbe, ez nincs kizárva, de nemzetiségű, nem román ezredből, mert ez a kettő között különbség van. Mert ezredekből, akik elestek, azt levitték. Bármennyire is a határért ment az öldöklő küzdelem, a front legfontosabb pontja mégis Aklos volt, egykor lakott település a Bence-patak befolyásánál. A folyó feletti kis teraszokon, fensíkokon rendezkedett be a monarchia serege. Innen lőtték az úzi határ körül lévő magaslatokat, itt volt a parancsnokság, ide érkezett az utánpótlás, itt volt a hadtáb központja, a hegyoldalban a kórház sátrai és a temetők is. A harcokban elesettek temetői is, összesen 14 teraszon, és a kórházban meghalt sebesültek temetője is. Mindkettőt megradaroztuk. Ez a terület, ahol most vagyunk, ez miről híres? Ez miről nevezetes? 14 helyén van hadisír. Tehát 14 parcellában? 14 parcellában. Ezek mind első világháborús katonas sírok. Miről ismerhető föl, hogy ezek katonai tömegsírok? Hát arról, hogy mind meg van csinálva a helye, teraszolva, tehát kiegyenesítve, szépen, szögletesen, itt ugye látható a felvételeken is, és látható a sírhantoknak a helyei. Egy terasz, amit tudunk, az körülbelül 120-an vannak eltemetve, de az a helyzet, hogy volt egy olyan eset, amikor hát egy jó 15 évvel ezelőtt próbáltunk egyet megnyitani kíváncsiságból, hogy ki az, tehát magyar, német, vagy orosz, vagy más ugye itt nem is volt. Igen, de három koponya volt egy sírba. Itt ugye legéltetés történik ezen a területen, és akkor a jó nyáj az mindig áthengerelt rajta, és kilátszott egy bakkancsnak, vagy csizmának az orra, a talp. Talps az orrából egy darab, ugye, az az elkorlat bőr rész, és akkor elkezdtük nézni, hogy ha itt valami kell legyen, itt
mert ez maga attól az oda nem kerül bele. És ugye itt ezeket olyan gyorsan és mélyen nem temették, hogy éppen egy olyan 30 centis, 40 centis föld került rá, és akkor az éveknek a során ugye az eső mosta, a legeltetés, a júnyaj hengerelte, átment rajta, és kimaradt a bakkancs. Te minden november 1-én halottak napján följössz ide, miért? Igen. Megemlékezzünk az elveszett hazáért, elesett honvédeinkre, gyertyát égetünk el, itt ezeken a hantokon, ami itt látszik elől, aztán akkor lemegyünk a patak mellett is, ott is vannak sírok, ami jeltelen sírok, amiről tudomásunk van, és tudomásom van, és ott is ugyanezt csináljuk. Az aklosi nagytemetők az úttól északra, a magasban, dombok aljában vagy oldalában vannak. A talajradar mindig 4 mélységben készít képet. Jól látszik, hogy itt is 1 méternél láthatók legélesebben az anomáliák. És azonnal mutatjuk ezt metszeti képen is. És 3D képen is. Rövid szakértői értékelés. A területen sekély mélységben szabályos 4x4-es hálóban figyelhetők meg egymáshoz nagyon hasonló, igen kontrasztosan jelentkező anomáliák. A jelentős kontraszt alapján a környezetüktől igen eltérő anyagú tárgyakat jelölhetnek. Nagy valószínűséggel nagyobb kövek vagy fémtárgyak lehetnek. Megfigyelhető még, hogy mélységben hozzávetőleg 1,5 méterig folytatódnak, illetve hogy köztük lévő területeket is érte bolygatás. A grafikus virtuális képe szerint, ha egy sírba akár 3 halottat is tettek, akkor itt nagyon sok halott lehet. De hangsúlyozzuk, ez virtuális kép. Biztos eredményt csak a megásás hozhat. Ez is Aklos, ez is első világháború, az előző helyszíntől körülbelül 300 méterre. Ezt, itt mit kell látnunk? Ez a kórháznak a temetője tulajdonképpen, mert a sebesült, tehát az egész frontról, Magyaróstetől és az Úzvölgyiből a sebesülteket, azokat idehozták fel. Itt könnyen meg lehet látni, és elég felismerhető, mert itt ez a széle. Igen. Egészen odaig az ároknak a szélig, innet pedig addig a sarkáig, attól pedig oda. Lejárom, jó? Tehát jó. Onnan tőled ott van az egyik sarka, igen, idáig. Igen. Itt van egy vápa két sírhalom között. Igen. Ez kijön idáig, így, és akkor itt megy el. Addig, igen. Aztán ott visszajön erre. Itt megy el. Igen. Vissza idáig. Igen, és akkor... És akkor hány halott van ebbe? 12 van, mert egyik felibe is 6 van, a másik felibe is 6, mert össze van fordítva a két sír, és ezek a közek azért vannak, hogy tudta eljárni, igen, és hantolni tudták, hogy ne tapossanak a sírhantokon. Na most, ha tőled balra tekintünk, ott van egy kidőlt fenyőfa, ott alatta vannak ilyen hatalmas nagy, nevezzük így, üregek, azok mik? Igen. Azok elő voltak készítve a halottaknak. Azok üresek. Azok elő voltak készítve, és látszik, 3 sorban vannak, arra a lövészárok fele. A talajradarozás igen furcsa eredményt hozott.
A felmért területen nagy valószínűséggel egy épület körvonalai láthatók. Sekélyebb mélységben egy nagy helyiség rajzolódik ki, 10x6 méter. A mélyebb rétegekben több falmaradvány is látható, melyek vagy egy korábbi épület, vagy egy pincehelyiség falait jelezhetik, írta a szakértő. Azt a helybeliek nem állítják, hogy ott soha nem állt épület, vagy nem húzódott ott egy kőkerítés, 100 év telt el azóta. A háborúk elpusztíthatták, nincs, aki emlékezzen. És az is lehet, hogy annyit tömörödött a föld az évek során, hogy az a képen már falszerű képződményként jelentkezik. A felületi, a metszeti és a 3D képek ugyanakkor anomáliák sokaságát jelzik, és az is nyilvánvaló, ha itt holttestek vannak, azok mélyebben vannak. A temetés ugyanis nem septében történt. A kapott képek alapján a grafikus is el tudta helyezni a 10-12 holttestet a radarozott területen. Így. ...1917-ben a monarchia csapatai is felállítják a rohamcsapatokat. Ezek harcászati értelemben már a jövőt mutatták, tehát azt jelentette, hogy kisebb csoportokat nagyon magas fokon képeztek ki, jól felszerelték őket kézifegyverekkel, kézigránátokkal. Tehát ezeknek az volt a lényege, hogy az állásharcok idején a döntést kierőszakolják, kisebb szakaszokba áttörést erőszakoljanak ki az ellenséggel szemben. Március 8-án reggel 9 órakor gyakorlatilag tűzhányót mutatott a magyaros tető. Olyan erővel tüzeltek az osztrák-magyar lövegek, amit a szomszédos alakulatoktól is oda összevontak, és nem sokára megindult a gyalogság, a rohamcsapatok támadása, amelyik mintaszerű volt. A tervezetnél hamarabb vették be az orosz állásokat, több mint 1500 fő volt csak a Magyarostetőn és környékén, a környező magaslatokon az orosz csapatok vesztesége, minimális volt az osztrák-magyar csapatok vesztesége, fényes győzelemről beszélhetünk, a magaslatokat visszafoglalta a monarchia, és hát több mint 900 orosz foglyot is ejtettek. Március 8 után néhány hét múlva az oroszok többször indítottak ellentámadást, de nem sikerült visszafoglalják az állásokat, és a monarchia a harcok végéig 18. januárig meg tudta tartani ezeket az állásokat. Amikor kitör 17 tavaszán a szentpétervári forradalom, onnantól kezdve az orosz cári hadsereg morálja megbomlik. Lázadások következnek be, és ez hozzásegíti a monarchia csapatait ahhoz, hogy 17 tavaszától, nyarától már minimális harctevékenység van, minimális a veszteség. Tehát a legtöbb hősi halott itt lényegében 16 októberében van, november-decemberében és a márciusi nagy támadáskor. Balra tőled van egy kápolna fönn. Arról mit kell tudni? A magyar munkácsi 11-es gyalogezredből beliek építették 1917-ben, és a miséket ott tartották, a tábori misét. De miért emelték pont itt? Itt estek el a munkácsi katonák, nem csak a munkácsiak, a gyalogezredekből a 9-es, 16-osok, a miskolci 10-esek, 7-es 20-árok, ugye ezek az ezredek itt szolgáltak, és itt vannak eltemetve a nagy temetőbe, és fenn a környéken, és annak a tiszteletére emelték ezt a kápolnát. Aztán a románok még egyszer elfoglalták Erdélyt. 18. januárja után fokozatosan elkezdik kivonni az osztrák-magyar csapatokat is a keleti Kárpátok szorosaiból. Azért, mert a monarchia júniusban ugye egy mindent eldöntő délnyugati fronton indított támadást tervez az olasz hadszíntéren, és ezért minden rendelkezésre álló tartalék
alakulatot átvisznek oda. 18. október 31-e utáni napokban az őszi rózsás forradalom következtében itt is felbomlik a rend, a katonák letépik rendfokozati jelzéseiket, elegük van a háborúból, átvonulnak Székelyudvarhelyre november első napjaiba, bevagoníroznak és szó szerint hazamennek. Sok helyen a székely lakosság is inzultálja a katonákat, például Szentegyházában, hogy a katonákat megkergetik, hogy takarodjanak el a falujukból, mert annyi szenvedés volt 4 éven keresztül, hogy elég volt a háborúból, és gyakorlatilag védtelenül maradnak a határok. November 12-én kezdődik meg az újabb román beözönlés a keleti Kárpátok szorosaiba, a Tölgyesi szorosba, és november közepén többek között az Úzvölgyébe is a román csapatok újra bevonulnak. Ezek a román csapatok a Moldvába visszavonult francia katonák által újjászervezett román hadsereg volt, igaz, hogy kis létszámú és rosszul felszerelt, de ahhoz elég volt, hogy a határól visszavonuló osztrák-magyar csapatok nyomába bevonuljon Erdélybe, és innentől kezdve véglegesen el is foglalja. A háború véget ért. A halottakat eltemették. A támadó román hadsereg halott katonáit hazavitte a néhány kilométerre lévő Úzmezőre, és ott a környéken temették el a felbomlott cári hadsereg elesett katonáit is. A magyar halottak a 3 jelenleg ismert temetőben nyugszanak, a már látott Kőkútkertben és Aklosban, és itt az Úzvölgyi hősi temetőben. Itt azok, akik 1917 márciusában a magyarós és a vele szomszédos tetők, hegyek, bércek visszafoglalásakor haltak meg. A kassai, a munkácsi, a miskolci és a besztercebányai honvédek. Kegyeletből ide temették azokat az orosz katonákat is, akiknek holttestét le tudták hozni a hegyekből. És itt nyugszik az az egy, igazoltan a román királyi hadseregben szolgált hadnagy is, akinek holttestét a környéken megtalálták. A tisztes utókor a nevüket is felvésette a hősök falán lévő márványtáblára, mert elvégre hősök voltak ők is, saját hazájuk hősei. Parancsra mentek a háborúba, parancsra öltek és parancsra haltak. A hazájuk az egyetlent, a legértékesebbet, az életüket kérte, és ők adták, kötelességből. Ez a háború. A halottnak kijár a tisztelet. Még a régi ellenségtől is. Az első világháború után kialakult a modern hőskultusz. Addig ilyen formában nem létezett, de megváltozik ez a nemzeti mozgalmak után a 19. században, amikor ugye megszűnnek a kiváltságosrendek, az emberből állampolgár lesz, és állampolgári kötelesség lesz a katonai szolgálat. Ez hozzájárul maga az első világháború, ami a történelem első totális háborúja. Olyan mértékű lesz a veszteség, és annyira eltorzult formába maradnak fenn a hősi halottak holttestei, hogy az embernek többé nem lehet megállapítani sokszor a
a személyazonosságát. És ebből születik meg először Franciaországban az ismeretlen katona kultusza. Nem lehet tudni többé, hogy ki az, de ott látszik, hogy az egy ember volt. Ezeknél a hősi temetőknél, ahol minden katona egy keresztfát kap, felírják a nevét, vagy ezeknél a csontkamráknál zajló megemlékezések állampolgári kötelességé válnak a két világháború között. Tehát gyakorlatilag a hősi halálból a társadalom életet próbál meríteni, olyan tömegével és olyan hirtelen hal meg egy generáció az első világháborúban több millió katona, ugye 661 ezer a történet Magyarország területéről, hogy az idősebb generáció bizonyos szempontból elveszíti az önbizalmát. Tehát sokkal traumatikusabb az, ha egy fiatalabb generáció tömegével meghal az idősebb generáció szempontjából, mint a fordítva történne, mert a jövőbe az életbe vetett hitet kérdőjelezi meg ez, hogy tovább éli a társadalmunk, hogyha a fiatalok ugye meghalnak. És így alakul ki maga a kollektív gyász, amikor egy falunak a temetőjébe egyszerre akár több száz édesanya együtt gyászol. A II. Világháború úzvölgyi eseményei egy nap híján pontosan 28 évvel később, 1944. augusztus 26-án kezdődtek. A képlet egyszerűbb volt. Itt most a Magyar Honvédség néhány százada, bizonyos német katonai egységek és a Szovjetunió félelmetes számú katonája és elrettentő erejű technikai arzenája csapott össze. A román hadsereg itt ekkor nem játszott semmilyen szerepet. Kapitulációjuk után a németek oldaláról épp három napja álltak át a győztesnek látszó szovjetek és szövetségeseik oldalára. 1940 őszén a II. Bécsi döntés következtében ugye Észak-Erdélyt visszacsatolták Magyarországhoz. Székelyföld 4 éven keresztül földrajzi értelemben, mint egy zsák úgy lógott Magyarország délkeleti sarkán. Ez a Magyar Királyi Honvédség és a hadvezetést nagyon nehéz helyzetbe hozta, hogy hogyan lehet egy bekövetkező háború esetén megvédeni a területet. Ezért 4 év alatt Székelyföldön különleges határvédelmi intézkedésekre került sor, aminek eredménye volt a székely határvédelmi erők 55 ezer fős seregtestének a létrehozása. Ennek része volt a Csíkvidéken felállított Magyar Királyi Csíkszeredai 70. határvadász csoport, amelyik állott határvadász zászlóaiból és úgynevezett székely határőr zászlóaljakból. A székely határvadász zászlóaljak a honvédség elitgyalogos alakulatait képezték, hegyi felszerelésű és kiképzésű alakulatok voltak, nagy létszámú csapatról beszélhetünk, önálló volt, tehát nem tartoztak gyalogezredek alárendeltségébe, és békeidőbe ők látták el a határvédelmet. Emellett a 70. határvadász csoportnak voltak székely határőr zászlajai, amelyek szintén a Csiki-medence idős tartalékosaiból álltak, 40 és 60 éves idősekből, továbbá 18-19 éves leventékből. Ezek a zászlóaljak első világháborús elavult fegyverzettel rendelkeztek, és csupán területvédelmi feladatokkal állították fel őket. Egész Székelyföldön több mint 20 ilyen alakulat volt. 1944. augusztus 18-án óriási szovjet offenzíva indult a szovjet 2. és 3. ukrán front részéről Beszarábiába, ami oda vezetett, hogy szétverték az ottani román-német hadseregeket, több mint 900 ezer német és román katona került katlanba napok alatt. A román hadsereg egy jó része megadta magát. 1944. augusztus 26-án reggel 9 órakon egy felderítő szovjet alakulat jelent meg az Úzvölgyébe, és az ott védekező Sepsiszentgyörgyi 11. székelyhatárőr zászlóalj gyenge harcértékkel bíró századait órákon belül elseperték, és utána pedig a 32-ös határvadász zászlóalj úgynevezett Mátyás király erődbe védekező első erőd századát is 2 óra leforgás alatt kivetették az erődből, és szintén visszavonulásra késztették.
A csata maga gyors volt és kegyetlen. A munkácsiak első háborús kápolnájától talán 200 méterre egy pár éve állított fakereszt áll, emlékeztetőül. Ott azon a helyen kapott aknatalálatot a tábori fúvós zenekar. Talán gyakorlatoztak. Talán nem volt már idejük elmenekülni a váratlan támadás elől. Mindnyájan meghaltak. A kiszélesedő tábla bejáratánál egy másik fakereszt emlékeztet azokra a határőrökre, akik ennek az ütközetnek az áldozatai voltak. A hősies védekezés eredménye annyi volt, hogy a határőrök és a határvadászok itt a laktanyák környékén, a Mátyás király erődnek nevezett első védelmi vonalnál néhány óráig fel tudták tartani a szovjet gépezetet. Igaz, ez idő alatt a fűrész üzem kis vicinális vonatával el tudott menekülni a civil lakosság. A halott határvadászok egy részét berobbantott bunkereik közelében egy fensík kis tisztásán, másik csoportjukat tőlük 2-300 méterre lenn, ahol az úz jobbra fordul, a folyótól nem messze, egy magasabban fekvő lapos, sík területen temették el. Itt az elesett katonáknak, ezen a helyen, itt vannak a sírjai, egy része, a mások pedig lent egy másik részen, és itt van a parancsnoknak, az erőt parancsnoknak, Némai László századosnak a parancsnoki bunkere, amelyiken látszik a periszkop is, és a többi felrobbantott bunker itt körbe, ami mindenig nem látszik, de 12 bunker van, ami ide tartozik, és az egész lövészarokrendszer itt végig látszik ezen a vonalon. És erről te honnan tudtál, hogy itt katonák lehetnek eltemetve? Az idősebbektől hallottam, hogy itt a fenn az erődbe temető van, de ez egy jó darabig enyészetnek indult, tehát senki nem beszélt róla, és azért úgy nekem a fantáziám ott egy kicsit ugye, ez zavarta, hogy nem kapjuk meg, vagy én is itt eljártam sokszor, és nem találtam meg. Egyszer egy kora tavaszon, holvadás után felmentem az erődnek a csukjánka tetőre, itt mögöttünk van, és mikor jöttem le, akkor láttam, hogy hoppa, hát ezért rajta jártunk évek óta, és látszódnak a sírhantoknak a nyomai itt, ami most is látszik. És úgy találtam én erre rá. Az első pillanatra is látszik, ez egy mesterségesen kialakított teraszos rész. Fenyőfákkal körbeültetve, nyilván az utóbbi években. Az emlékezők gyertyái a kövek alatt ugyanúgy megtalálhatók, mint Aklóson. A különböző mélységekben készített hosszanti képeken jól látszanak az anomáliák. A szakértő kétmondatos értékelése szerint a kőkútkerthez hasonló objektum mutatható ki a területen. Az építmény vagy gödör közepén egy halom rajzolódik ki, benne kisebb anomáliák, amelyek akár emberi maradványokat is jelezhetnek. A fantázia rajzon, a grafikus képzeletében ez így jelentkezik. De tudjuk, ez a rajz virtuális. Pontos választ kutatásunkra csak a megásás adhat. A berobbantott Mátyás király erőd halottait egyrészt eltemették odafönt, és eltemették egyrészt, egy másrészt idelent. Hol? Ezek az eltemetett katonák pillanatnyilag itt vannak. Itt, ahol állunk, ezen a helyen, két parcellába. Itt körülbelül legalábbis a sírhantok szerint olyan 80-100 között van a számuk, de lehet egy sírba több is.
nem csak magyarok, hanem van egy, most szám szerint nem tudnám megmondani, nem sok német, de németek is vannak. Te ezt honnan tudod, hogy ezen a helyen katonák vannak eltemetve? Honnan vetted észre? Egy-két ember beszélt róla, akik civilek, akik itt temették a katonákat a magyar hadifoglyokkal együtt, hogy van itt eltemetve. Na most én megpróbáltam utána nézni a beszélgetések után, és megtaláltam ezeket itt. Ennek a területnek a radarozásához fűztük a legtöbb reményt, hisz itt nem csak a felszíni formák, hanem a visszaemlékező falubeliek máig érvényes tanúskodása is állítja, itt katonai sírok vannak. Nos, ez hozta a legnagyobb fiaskót is. A talajradar nem mutatott ki érzékelhető anomáliát. A hosszanti képen még csak-csak látszik valami, több apró pontszerű képződmény, a metszeti és a 3D képen viszont semmi. A szakértő egymondatos értékelése. Összefűzött radarszelvényekből készített metszetek különböző mélységekben, objektumok nem azonosíthatók. Így aztán a grafikus sem készített virtuális rajzot. Persze az, hogy a talajradar nem látott anomáliákat, nem jelenti, hogy ott nincsenek háborús maradványok. Csak a radar nem látta. Ennek oka lehet például az is, hogy a terület, mely közel van az úszhoz, vizenyős. A többszöri elöntés következtében aszfaltszerűen összetömörödött, és ezért homogén közegnek látszik. A radar egy esetben biztosan elveszíti látóképességét, ha vizet talál. Akkor úgymond megvakul. Tessék megásni. Az eloszlat minden kétséget. Amikor 26-án délelőtt megkezdődött az ottani székely határőrök és határvadászok visszavonulása Aklos-Csárda irányába, akkor a Csíki medencébe felvonultatott tartalékokat vetette be a székely határvédelmi erők parancsnoksága. És igazából a harcok nagyobb erővel az Úzvölgyébe, az Aklos-Csártánál kezdődtek meg 27-én, és ezek az alakulatok felfogták a visszaözönlő székely határőröket is, akiket tartalékba helyeztek a Csíki medencébe, és a határvadászok Aklos-Csárdánál nagyjából 28-ától szeptember 1-jéig súlyos harcokba próbálták megállítani az Úzvölgyében is a szovjet csapatokat, hiszen napokon belül minden székely szorosban hasonló hadműveletek kezdődtek meg. Óriási veszteséget szenvedtek a határvadász zászlajak, ahogy egyre inkább először zászlaj, aztán már ezrederei szovjet támadásokat kellett felfogjanak. Az Úzvölgyi háború legpusztítóbb, legpokolibb csatája itt következett be, Úzvölgye kijáratánál, Aklos keleti végében, az úgynevezett második védelmi vonalnál. Azt lehet mondani, amennyiszer nagyobb volt a szovjet csapatok emberi és technikai arzenálja a magyarokénál, annyiszor több volt a halottjuk. A magyarok segítségére küldött 8 német zuhanó bombázó 4-szer fordult, míg leszórt a bomba terhét. A szűk, sokszor csak néhány tíz méter szélességű völgyben, ahol még az úzmedrének is el kellett férni, rettenetes pusztítást végeztek a bombák és a környező dombokon lévő magyar aknavetők gránátjai. Emberek, állatok, fegyverek, gépek maradványainak véres masszája maradt a völgyben. Nehéz folytószag ülte meg hetekig a környéket. A rothadó hús szaga. Mert mindenkit a hadifoglyok és a munkára kirendelt helyi lakosok sem tudtak eltemetni. Annyi halott lett utána, annyi esett el orosz katona, hogy az elbeszélések szerint a fáknak az ágain is emberdirib darabok, az embereknek belei, állatok, lovak, minden, az úzpataka tele volt halottal, az útak mente, a környéken egészen le, majdnem Úzvölgyig a szoros le volt bombázva, és halottal tele volt orosz katonával. Nagyon sok orosz katonai temető, illetve tömegsír van itt. Az egyik ez. Ez hogyan kell elképzelni, hogy mekkora ez pontosan?
Ezt úgy kell elképzelni, hogy attól a nagy kőtől, ott annak a síroknak a felső sarka az, benyúlik az erdő szélibe a falak alá, és itt hosszan lenyúlik addig, ahol látszik az az egyedüli fa. Tehát a falaknak a törzsei. Igen. És hosszan nyúlik, hosszan megy az erdő széli végig, itt az út széli. Milyen mélyen vannak ezek eltemetve? Hát ezek sincsenek mélyen eltemetve, egy 30-40 centi, amíg a föld eltakarta a holttestet, annyi volt az egész. Színben vannak nagyon eltemetve itt. És amikor az utat építették, akkor ezek nem kerültek elő? Amikor az utat építették, itt, ahol pontosan, ahol állunk, a csőrendszer, a vezetékrendszer, ez itt halad át, és ásásokkor bizony csontok is kerültek elő. Halott katonáknak a maradványai, viszont katonai relikviák is kerültek elő, és lőszer. És egyértelműen orosz? Orosz. Itt másnak nem volt. Mennyi orosz katona lehet eltemetve ezen a területen? Hát itt több ezerről van szó, közel 10 000 emberről. Nincs szerencsénk az úsz közelségével. Itt folyik, az út másik oldalán. Így aztán nagyon vizes, szinte csicsog. Orosz katonai térképek és a lakossági emlékezet tanúsága szerint itt tömegsír van. Lehet is, de erre nézve a radarozás semmiféle támpontot nem adott. Egy hosszú és keskeny területet derítettünk fel, és már a felvétel kezdetekor gyanús volt, hogy csak egy világosabb foltot észleltünk. Aztán a szakértői vélemény minden illúziónkat eloszlatta. A területen a radarfelmérés alapján nem mutathatók ki objektumok. És a verdikt bizonyítékai is egyértelműek. Mind a hosszanti, mind a metszeti, mind a 3D képek elmosódók, kontúr nélküliek, anomáliák nem láthatók. A radar itt is megvakult. Így aztán fantázia animációt sem készítettünk. Aklos nyugati szélén vagyunk egy bombatölcsér mellett. Mit kell tudni erről? Bombatölcséről azt kell tudni, hogy az orosz csapatok, amikor jöttek fel Aklosba, nyomultak fel ide a második ellenállás helyére, akkor többek közt itt volt egy légvédelmi gépágyú felállítva, és annak a tüzéreit bombatámadás érte, és tüzérségi támadás, és sajnos, hogy elestek, és az elesett 7 tüzérhonvédet ide temették ebbe a bombatölcsérbe bele. Itt vannak eltemetve, még máig is. Tehát az előző helyen, most második világháborúról beszélünk, ahol az a rengeteg orosz elesett katona van, illetve azoknak a tömegsírjai, azokat innen lőtték. Innen lőtték, és a szemben lévő hegy oldalából. Ez a légvédelmi gépágyúnak az állása, ez itt körbe, ami látszik, ez szépen ugye ki volt ez dolgozva, itt volt a bejárata, és itt volt a közepébe felállítva a kétsebű gépágyú, ami arra felé nézett, a szoros felé, tehát az ellenséget, ahonnan várták. És akkor ez forgatható volt? Ez forgatható volt, igen. Igen, és ezt támadták le, ugye itt érte lövedék, ami gránát, ami őket majd megölte. A vélt szovjet tömegsírok egyikét már láttuk, de ezekből bizony több is van. Jóval több. Az előrenyomulás sok halottal járt, akiket újabb és újabb tömegsírokba temettek. A magyar csapatok lőttek vissza, ők is védték, próbálták megállítani, meglassítani a csapatok előrenyomulását, az orosz csapatokét, viszont ők, ahogy nyomultak előre... Aklos felől, igen, akkor itt a kanyarokba azért a védelmet próbálták kialakítani a magyarok is, és akkor, amikor elértek idáig, akkor kemény tűz alá vették, és itt pontosan a jobb oldalába, itt van az alsó mélypataki orosz temető, amit az erdő felvett, de
az állomány alatt itt van, meg lehet, ugye azt nehezen, de meg lehet kapni. Viszont a felső mélypataki az itt van. Benne az erdőben? Benne az erdőben. Azt is, ha felvette az állomány, az be lett ültetve, egy fiatal erdő van rajta. És az erdő de mennyiben bizonyíték arra, hogy itt alatta még orosz katonai temető van? Hát az, hogy az állomány, látszik, hogy az állomány fiatal, itt nem volt erdő. Itt legelő volt körbe, és ez egy ilyen 60-70 éves állomány, ami velünk szemben itt van, és ott túl, azok ott még fiatalabbak. Az azután volt beültetve. A szovjetek augusztus 28-ától, ahogy a Zaklosson is túljutottak az északról, az Úszpatakba folyó kispatakvölgyekbe, akkor próbáltak a menasági medence fele is áttörni ezeken a patakvölgyeken. Próbálták kiszélesíteni a támadást, és akkor így nagyobb harcokra került sor megint az Úszvölgyétől északra lévő magaslatokon, Óriás tetőn, a Rugát tetőn, a Csécsen tetőn és a Karocsi tetőn, Karocsi hegyen. És ezek az első szovjet támadó hullámok nagyjából kifulladtak szeptember 1-ére. Tehát a legsősebb harcok az Úszvölgyébe ezelőtt a néhány nap alatt vannak, Aklos-Csárdánál és a jelzett magaslatokon jó részt. A Csinód Egerszék körüli harcok legjobb ismerője, Tankó Árpád, csíkszentmártoni illetőségű 87 éves idős férfi, aki akkor 10-11 éves kisfiúként Egerszéken élt a szüleivel. A harcok legtöbbjének szemtanúja volt. A Hurogató nevű hegy vagy domb aljában, ahogy ott mondják, tövén vagyunk. Három zrínyi löveg jött ki az emberek szerint. Ez itt, azt mondták az akkori katonaviselt emberek, hogy meg akart érni, vagy mi lement az út szélire, felakadt a közepe, nem tudott megtérni. A másik kettő az visszament, egyik az is meg volt rongálódva, de visszament. Az hova ment vissza? Szentmártonba. És egy katona itt most egerfák vannak, ott volt elhantolva, s egy ott belül a domb mellett. Ott mondták, hogy egy olyan rohamlövegbe 5 katona kellett legyen. Nem tudom, hogy aztán mi lett a sorsa a másoknak. Maga látta akkor azt a zrínyi lohamlöveget? Igen, igen, mert akkor késő ősszel szerdába kerültem iskolába, itt nem volt iskola, és itt kellett elmenni, vakáció, minden, itt volt mindaddig, amíg aztán széjjel szedték, elhordták. Itt volt arccal, csővel lefelé keletnek, az út szélén egy kicsit megdőlve. És mi történt vele utána? Ócska vasat vásároltak, felszedték, elbontották az emberek, mert eltűnt. Tankó Árpád emlékezetében érthetően kitörölhetetlen nyomot hagyott egy bombázás, amely az akkori lakóhelyéhez, Egerszékhez bevezető úttól nem messze egy lapos, sík területen történt. Pár nappal a már említett szörnyű aklosi bombázás után. Legtöbbet, amit veszteséget okoztak az oroszoknak, az a német repülőgépek voltak. Ott már megkezdődött lenne a szorosban, mert 8-10 gép jött szép sorba, mellettük két kicsike. Járkál, cikázott a levegőbe, fent jött, igyenesen letért. Amikor csapott fel, akkor a bomba általában 3 bomba maradt ki belőle. És maga, mint kisgyerek, hogy láthatta ezt? Hogy hol volt akkor, hogy látta, hogy jöttek a bombázók, és látta, hogy mi volt annak az eredménye? Az a völgy, egy nyitott völgy, Egerszék. És ahogy jöttek, hát láttuk, hogy magasan jöttek, és nem mindegyiket, de legtöbbször láttuk, hogy a bomba hogy maradt ki belőle. Nagy völgy tövén vagyunk. Itt állítólag 2 katona van eltemetve. Hol? Itt egyik, a másik a kanyaron túl. Ezek, hogy
akna vagy golyó, nem lehet tudni mitől, mert ezek már el voltak hantolva, amikor elmentek az oroszok. És amikor itt jártam, akkor itt a két sír megvolt, csak főt kupac volt, azt mondták, hogy egy-egy magyar katona van eltemetve. Nagyon kicsi magyar katona volt, rengeteg orosz katona. Magyar katonának volt egy ismétlő puska kezibe, míg az orosz a akkori dobtáras géppisztolyokkal, és ahol ment, mindent lőtt. A magyarnak volt egy úgynevezett bornyó hátizsákja, azon pokroc, azon sátorlap, azon istennyila, minden. Az orosznak volt egy vászontarisnya, és az golyóval teli, és lőtt állandóan mind a bolond. Fiók, Kisszéked, Bütű. Csupa olyan földrajzi hely megjelölés, amit csak a helyiek értenek. Elégedjünk meg azzal, hogy mindenhol találtak holttesteket, sőt, temetőket is. Aztán van, ahonnan összetudták gyűjteni a halottakat, van, ahonnan nem. A Fiókon lévő egykori szovjet kórház temetőjéből például igen. Közvetlen egerszék alatt azt a három németet a mezőről nem. A kórházat onnan lehetett tudni, a nyomalácot, mikor mi erre tudtunk jönni, de rengeteg injekciós üveg, minden, a sok sír előtte, tehát odahozták ki, megélt, a többit itt eltemették ezen a helyen. Tehát ezek a kórházban meghalt, megsebesült orosz katonák kerültek ide? Igen, azok kerültek ide, mert ott volt a nagy bombázás. Itt mindjárt közel volt a kórház, nem tudom a németek mennyire kimélhették a Vörös Keresztet, de itt a kórház működött. Az emberek még ugye elbújtak ide-oda gödrökbe, hova, de a ló az nem bújt el. És azt mondták az akkori emberek, hogy legalább 500 darab ló volt ott elpusztulva, és hogy az oroszoké volt, az hát... Szövet hámok voltak, szekérdarabokon minden, nem a magyar hadseregé volt, és annak nem is volt annyi lova. Ez a nagy bombázás, ami volt, ezt tévesztették össze, vagy ezt magyarázták sokan úgy, hogy ez baráti tűz volt, hogy a németek a magyarokat szórták meg? Ezt nem igaz. Valaki elmondta, hogy lent Medgyesnél egy zászlóajt, esett el. Itt egy zászlóalj, fent a Rugát felé megint egy zászló. Honnan ez csak ilyen szenzációhajhász lehetett, aki elmondta, itt csak orosz maradványok voltak. Ennek a háborúnak nem csak magyar, nem csak szovjet-orosz, hanem német katonai áldozatai is voltak. Itt állunk egy sírgödör mellett. Mi ennek a története? Ezek a front mögött jöttek, Moldvába bekerítették, s ott hagyták. Elszéjedtek, elejhéztek, jöttek, s kutattak élelmiszer után, a gyomor az úr. És bejöttek hozzánk a lakásba, próbáltak gyűjtögetni ezt, azt, tesze ott, amikor egy orosz járőr a front után itt valami lőszerraktárokat őröztek, rögt találtak, és lőni kezdték a házat, a nyári konyhát abban voltak, mi a másik ház mellé, a fundamentum mellé lebújtunk, és ott hármat meglőttek a házba. Ezeket ide édesapám még hozták le szekérrel, és ide elásták őket. Az oroszok lekísérték ide, hogy ide temessék el. Látta azt, amikor lelőtték? Igen. Hát lelőtték, de én már halva láttam, mert akkor mertünk felállni a beton fundamentum mellől. És ennek mi volt a sorsa éveken keresztül, ennek a sírhelynek? Itt semmi akkor, itt még temető nem volt abban az időben. Mindenki a saját kertjében temetkezett, és ezeket ide hozták, itt eltemett.
ez valamikor egy domb volt. Igen, aztán látom szépen leapadt. Leapadt. A Csíkszentmárton felé nyomuló szovjet csapatok a harmadik védelmi vonal, a Rugát-tető és a környező hegytetők védőinek tüzétől elesett katonáikat logikusan itt, a közeli Lankák valamely védettebb hajlatában temethették el. Csinót község nyugati végében több ilyen hely is kínálkozott. Mi terül el itt mögöttünk? Mi az, amit itt láthatunk? Itt, amit láthatunk, a domboldalba beásva és ezen az elegyenesített teraszos részen orosz temetőt találunk. És hány temető orosz van itt? Hát itt a közeliben, egymással szemben, itt például ott is van egy, tehát három, itt három van a szemben lévő oldalon egy, és azután Békástő sarkába ott még egy van. Az már a harmadik védelmi vonalnak az a része. Mennyi katona lehet itt egy-egy sírban? Hát itt az elbeszélések szerint, tehát az elbeszélések igen szerint 100, 150, 200 is lehet. Úgy is volt, hogy 5-ön voltak egy sírhantba beletéve, tehát ezek az elbeszélések szerint vannak. Kezemben van egy orosz katonai térkép, és cirill betűkkel, de a magyar kifejezések cirill betűvel írva, azt mondja, hogy Baja Uzului, tehát Úzvize, Aklos Gorod, Aklos város, Aklos település, és itt szembe az Úznak a jobb oldalán, vagy az Úz erre folyik, az Úz jobb oldalán itt a katonai temető, amit fölvettünk, alsó mélypatak, felső mélypatak, amit felvettünk, eljutottunk Csinódba, Csinódból kijöttünk, és itt vannak azok az orosz temetők, amikről az imént beszélgettünk. 1, 2, 3 ebben a oldalban, tehát az Úznak a jobb oldalában, és vele szemben egy a másik oldalban. Igen. Mennyire valósak ezek a térképek? Valósak kell legyenek, azért mert ezt az orosz katonai levéltárokból maradtak fenn. Én ezeket mind beazonosítottam, úgyhogy ez létezik. Távolabb van az Úz, magasabban van a terület, és mindjárt lát is a talajradar. Azt látja, hogy a területen a korábbiakhoz képest valamivel nagyobb mélységben jelentkeznek kevésbé kontrasztos anomáliák, illetve objektumok. A több mint 2 méteres mélységben készített metszet alapján szabályos, négyzetes raster rajzolódik ki. A négyzetek, téglalapok kiterjedése nagyjából 3x3 méter. Ami azt jelentheti, hogy a mért területen egymás mellett 6-7 darab gödörbe temették tömegével a halottakat, amit a hosszirányú, a metszeti és a 3D kép is valószínűsít. A grafikus fantázia animációján ez így válik láthatóvá. Néhány kilométerrel feljebb, mármint Csíkszentmárton felé feljebb, a köves saroknak nevezett ponton egy fiatal fenyőfa jelzi 24 magyar katona sírját. Az Úz itt még kis patakocska mindössze, s kanyarulataitól néhány méterre van ez az egykori marhaitató, amelynek felpuhult, felásott földjébe temették el a Rugát-tető védelmében elesett katonákat. Már rég nem itató, de a növényzet még mindig zsombékos. Úgy gondoltuk, itt a talajradar tényleg nem láthat semmit. És mégis. A területen rendelkezésre álló szelvények alapján nagyjából 1 méteres mélységben egy hozzávetőlegesen 2x2 méteres kiterjedésű, bolygatott terület figyelhető meg, szól a hivatalos értékelés. Thank you.
Mivel az anomáliák nem a felszíntől jelentkeznek, ezért kérdés, hogy volt-e a területen utólagos tereprendezés vagy feltöltés, folytatódik. Hát igen, volt. Az itatónál az állatok végezték. Lábbal. A rugattető védelmébe, a harmadik ellenállásnak a védelmébe estek el, és itt a környékről voltak, itt a közeli környékről voltak összeszedve, és ide közös sírba vannak eltemetve. Ezt honnan tudod? A feleségem nagyapjaik, nagymátyás tátaiktól tudom, ők beszélték el, hogy itt vannak eltemetve, és még gondozták is egész sokáig. Az övéké volt. Így van, amíg ugye nem került a kollektivizálás, mert kollektivizáláskor akkor elvették, felosztották másképpen a területeket, és akkor úgy elmaradt aztán neki a gondozása, de tudomásunk van róla, és rá figyelünk erre. És még korán sincs vége. A rugáttetőn átvezető útvédelmét a magyar és a kevés számú német csapatok a környező hegyekről biztosították. Nyugat felé haladva emeljük ki az úttól balra eső hurogató tetőt és Botsarkát. Ezt a helyet úgy hívják, hogy hurogató tető. Mit kell erről tudni? A háború után, ahogy az orosz csapatok elvonultak, ugye rendelet jött, hogy mindenki a saját területén a halottakot, vagy lőszert, vagy olyan maradványokat, állati maradványokból, azokat el kell temetni, vagy el kell égetni, ha olyan dolgok voltak. És akkor ezekben a lövészárkokban, az ilyen lövészárkokban volt, hogy temették el a halottakot, mert az már készen ki volt ásva, meg volt ásva, és akkor bele tudták temetni könnyen. Könnyű szérrel, mint hogy ezt a köves oldalt ásni. Botsarka, miért nevezetes ez a hely? Itt azért nevezetes, hogy itt egy mérési pont van, ami 1195 méter magasban van, és ez egy olyan pont volt, hogy be tudták látni az egész Kászon-völgyit, és az orosz csapatoknak az előre nyomulását tudták látni, ahogy jöttek fel a hegyekre, és el tudtak helyezkedni annak a megfelelőjébe. Elég sok magyar katona esett el, német és orosz. Itt vannak eltemetve egy része, a többit pedig bevitték, amelyikek ugye még nem voltak annyira oszlásnak indulva, azokat bevitték a Szentmártoni temetőbe, innen elég... Magyart és németet. Magyart és németet, igen, ott vannak ugye külön parcellákba eltemetve, és a többi pedig itt elszórtan, szanaszét, ahol voltak, ott kellett eltemetni. Ott, ahol az előbb balra felmentünk hurogató felé, most jobbra indulunk, de megállunk, mert a közelben két szovjet-orosz temető is van. Térképen hogy néz ez ki? Az egyik temető itt, ahol most állunk pillanatnyilag, a másik pedig velünk szembe a két pataknak a találkozása között. Innen hova kell mennünk? Föl kell mennünk? Föl kell mennünk Úszfejbe, igen? És onnan elő Csécsény tetőre. Csécsény tető miért érdekes nekünk? Ott vannak a következő sírok, ott van a nagyszüleimnek egy területe. Egy kaszálós területe. Az, ami, ugye itt az a baj ezeknél, hogy a bizonyításánál, hogy hol vannak a sírhantok, hogy a kollektív gazdaság idején ezeket a kaszálókat buldózérrel elegyengedték, tehát és teljesen simma lett, eltűntek a lövészarkok, eltűntek a sírhantok, és utána fűmaggal bevetették, be volt teljesen vetett fű lett az egész terület, Csécsény tetőnek hosszan az a része. És az, hogy Csécsény tetőn halottak vannak, azt te akkor a nagyszüleitől tudod? Igen, igen, és másoknak az elbeszéléséből, akik még, sőt, még részt is vettek a temetésen, vagy pedig a lőszernek az összegyűjtésébe. A hegyi harc az nem egy olyan összefüggő arcvonalat jelent, mint mondjuk alföldi körülmények között. Így sokszor úgy zajlott a harc, hogy Aklosnál a 26-os zászlóalj harcolt, de háta mögött egy másik magaslaton a 34-eseknek mondjuk egy-egy százada. Tehát, hogy egy-egy magaslatot csupán egy-egy század vagy egy-egy szakasz tartott.
Itt a harc sokszor önálló szakaszok és századok harca, amelyek sokszor órákig vagy egy napig el vannak vágva a zömtől. Tehát sokszor a katona azt hallotta, hogy a háta mögött is harc van, előtte is harc van, jobbra is szovjetet lát, balra, és aztán megint magyarokat. Tehát itt váltakoztak a magaslatok, ahogy egyik elfoglalta, a másik visszafoglalta. De ezeken a magaslatokon a magyarok az állásaikat többé-kevésbé szeptember 9-ig tartani tudják. Itt oroszok vannak eltemetve Csécsén tetején is, orosz síkok vannak, és itt tőlünk jobbra ismét. Igen. A gerinc vonulaton belül, itt a belső felibe. Itt is vannak eltemetve oroszok, de ez a gerinc vonulat, ez már a Radovan. Aha. Úgy hívja. És ezt jelzi a térképük is. Ezt jelzi a térképük is, jobbról is, erről is. Igen. És Csécsén teteje felül is. Neked mi a bizonyíték arra, hogy itt katonák vannak eltemetve, fönn akár magyar, akár német, akár orosz katonák? Igen, az a bizonyíték, hogy akik itt eltemették, azok még éltek, amikor elmesélték. És elmagyaráztak, hogy hol van, milyen helyen, és volt olyan eset is, hogy hány szíra tudtunk menni. Tehát együtt is voltunk idősebb emberekkel itt. Aha. Legtöbbször akkor fordult elő, mikor kollektív időben legelőtakarítások voltak. A székelyföldi harcok lényegében addig tartottak a különböző hegyszorosokba, ameddig déli irányból, a déli Kárpátokon keresztül is a szovjet vörös hadsereg csapatai be nem özönlöttek Erdélybe. Erdélybe így került sor a Erdély történetének legnagyobb ütközetére, a Tordai csatára, ahol a szovjet főerők támadtak, az Erdélybe törő szovjet főerők, és egészen október első napjaig Tordánál kitartottak a zömében magyar csapatok, kisebb részt pedig német alakulatok is vettek részt. Mi volt a jelentősége az uzvölgyi harcoknak? Hát a többi székelyföldi szorosokhoz hasonlóan korlátozott szerepe volt az, hogy ameddig tudták tartani a székelyföldi szorosokat, addig egyik székely medencébe se törjenek be a szovjet csapatok, mert a keleti Kárpátok vonalán volt a legkönnyebb az ellenállás. Amikor pedig Dél-Erdélybe betörtek a szovjetek, onnantól kezdve nem csak az Uzsvölgyébe, hanem az egész székelyföldön értelmetlenné vált az ellenállás. Tulajdonképpen Uzsvölgye végére értünk. Csíkszentmártonig már nincs több ismert temető, sír vagy emberi maradványokat rejtő hant. Az utolsó, egy hősi temető, szépen ápolva és felvirágozva, már bent van a faluban. 70 sír, fele magyar, fele német, igazságosan kiszámolva. Ők azok, akiknek tetemeit még le tudták hozni a környező hegyekről. A többiek úgy tűnik, visszavonhatatlanul fent maradnak. A második világháborúban az a nagy különbség székelyföldi viszonylatban, hogy akik a székelyföldi hegyszorosokba harcoltak, azok mind helyi székely emberek voltak, és ezek az emberek a vesztes háború végén hazavitték a harctéren szerzett tapasztalataikat, történeteiket, és elmondták a családtagoknak. És többé-kevésbé arról szólnak, hogy annak ellenére, hogy a világháborút ugye Magyarország elveszítette a második világháború végén, miért érdemes mégis túlélni, és hát magyarságunkban megmaradni. Ezek a történetek folklorizálódtak, és döntően meghatározzák a székelység második világháborúról alkotott képét. Ezek a történetek pozitív kicsengésűek. Nagyon sokszor nem a háborús eseményeket domborítják ki, hanem mondjuk a harctérről való hazatérés emlékét, ami azért olyan részletes, mert emögött az a belső gondolat van, hogy lehet, hogy Magyarország elveszítette a háborút, de a hazatérés harcát megnyertük, mert mondjuk háromszor szöktünk meg a szovjet fogságból. Ezért egyénileg ezek győztes történetek. Ugyanez van a harcokkal, tehát nem azt mondják, hogy a szovjet túlerő miatt egyszerűen vereséget szenvedtünk és visszavonultunk a szorosokból, hanem azt mondják, hogy elárultak. Ezzel a saját igazságérzetet erősítik meg. És amikor nagyon részletesen egy veterán ezekről beszél,
akkor ő valójában azt várja, hiszen ezek sokszor 90 éves emberek a haláluk előtt, azt várja, hogy a hallgató azt mondja, hogy János bácsi, hát maga vitéz katona volt, hogy túlélte Szibériát. Ez egy időskori gyónás. Mert ő lehet, hogy egy katolikus neveltetésű ember volt, de embert ölt. És a lelkiismeret az egy életen át dolgozott benne. Neki úgy kell meghalnia, hogy a lelkiismerete tiszta legyen. Kapnak-e föloldozást? Elég-e önmaguk fölmentéséhez, hogy parancsra tettem? Egy bíróság büntetőjogilag talán fölmenteni, de megbocsátani nem tud. Ő megbocsát-e saját magának? Kevesen értik még mindig azt az olasz ezredparancsnokot, aki 100 éve, még az első világháborúban azt írta egy magyar hadapród szüleinek, amikor megírta fiúk elestét. Tisztelt család! Fájdalmukban mély részvéttel osztozva, itt küldöm személyi iratait hadapród úrnak, ki vitézül harcolt Görc mellett a szammárkói ütközetben, s bátran arccal az ellenség felé fordulva elesett. Az értesítést azzal küldöm, hogy a síron túl már megszűnt a gyűlölet. Az olasz front, Doberdó, Isonzó, Szlovénia emlékező és emlékeztető táblákkal, temetőkkel, múzeumokkal tele. Magyarral, osztrákkal, olasszal. A verdöni temetőben 40 ezer francia és 40 ezer német katona sírkeresztje van egymás mellett. A francia és a német államfők együtt koszorúznak és emlékeznek. Egyszer talán Európa eszegletében is teret nyer ez a gondolkodás, mert a már 100 éve itt nyugvók sírjainak elfoglalása sehová nem vezető tett. Úgy gondoljuk, minden nemzetnek joga van a saját halottait meggyászolni, és joga van a rájuk emlékezéshez, bárhol is feküdjenek azok. A halottak hozzátartozóinak pedig megismerni. Apánk, testvérünk, nagyapánk holtteste talán épp itt, Úzvölgyében van eltemetve. És ha akarja, a politika majd úgy dönt, feltárja és azonosítja. Vagy nem. Ha nem, ott marad. Temetőben, hegyoldalban, tömegsírban, lövészárokban. Az a föld, amit testével takar, már az övé. Életével fizetett érte. Mi minden esetre megmutatjuk a helyüket, és ha csontjaik ott is maradnak és el is porladnak, a természet révén mindig lesz sírjuk felett 100 virág. Mondd, hol van a sok virág, mely nyílt egy völgy réten át, hol van az a sok virág, elhervadt régen. Mondd, hol van a sok virág, letarolt a sok szép lány, mondjátok, miért van így, mondjátok, miért van így. Mondd, hol van a sok szép lány, annyi rémült év után, hol van az a sok szép lány, elhervadt régen. Mondd, hol van a sok szép lány, férfi gázolt rajtuk át. Mondjátok, miért van így, mondjátok, miért van így. Hol vannak a férőfiak, kik lányokon átgázoltak? Hol vannak a férőfiak, elhultak régen?
Hol vannak a férfiak, kiket háborúba hurcoltak? Mondjátok, miért van így? Mondjátok, miért van így? Hol vannak a katonák, kik harcoltak sok éven át? Hol vannak a katonák? Elhultak régen. Hol vannak a katonák? Sírjuk felett száz virág. Mondjátok, miért van így? Mondjátok, miért van így? Hol van a sok sír kereszt? Az őszi szél is sírni kezd. Hol van a sok sír kereszt? Elkorhadt régen. Hol van a sok sír kereszt? Az ember meg nem érti ezt. Mondjátok, miért van így? Mondjátok, miért van így? Mondd, hol van a sok virág? Nyílott hegyvölgy réten át. Hol van az a sok virág? Elhullott régen. Mondd, hol van a sok virág? A lányok és a katonák. Mondjátok, miért van így? Mondjátok, miért van?